Sziasztok! A mai nap az egyik kedvenc vizemre, a Bertautóra látogattam el. Ha kíváncsiak vagytok, hogyan zajlik egy teszthorgásznak a napja, akkor tartsatok velem! Azért esett a választásom erre a vízre, mert nagyon sok 3 és 5 kg közötti ponty lakja, de számtalan nagy testű ponty és amúr is lakója a tónak. Véleményem szerint egy igazi féderes víz, mivel féderrel, pörgősen ezeket a 3-5 kilós halakat akár versenyszerűen is élmény fogni. Kétféle keverékkel fogok ma horgászni, az egyik egy nagyon bevált N-butrikos, a B1-es pelletbox lesz, ami ezen a vízen már kimagasló sikereket mutatott. Csalikból a narancssárga és a sárga szín az, ami ezen a vízen nagyon dominál. Ehhez én a B1-es pelletboxból a nagyobbik kiszerelésűt szoktam használni, mivel árérték arányban sokkal jobban megéri. Ehhez tartozó nagy kiszerelésű likvidet használom. A másik verzió egy hidegvízi keverék lesz, amit az SBS már régóta tesztel, és mivel most már bejön a lehűlés, ezért mi is kapunk lehetőséget hozzá, hogy tapasztalattal csiszolni lehessen még rajta, hogy még fogósabb legyen. Mivel most már jön a lehűlés, letisztulnak a vizek, ezért az élénk színeket fel fogja váltani a sötét szín, így inkább a sötét csalikat fogom ezzel a hidegvízi keverékkel ma tesztelni, és meglátjuk, hogy milyen eredményt fog hozni, hogy jobb lesz, mint a bevált nyári keverék már, vagy még kell lesz hűlni a víznek, mire ez is nagyon fogós lesz. Az első pelletboxot be fogom keverni. Kiméréshez, hogyha már előzőleg volt pelletboxunk, érdemes a dobozt és a flakont is megtartani, mivel sokkal egyszerűbb a 400 g-ot ezzel kimérni, és az 50 ml folyadékot a flakonnal a bekeveréshez. A 400 g-ot a pelletboxnál a halacskának a tetejével egy vonalba jelzi. A likvid kimérése előtt a flakon tartalmát érdemes jól felrázni, mivel nagyon sok fajsúlyú anyagot tartalmaz, és ezáltal a felrázással eloszlatjuk az egészet egyenletesen. Ezután nincs más dolgunk, mint a címkén jelzett mérőhatárig a tó vizével felengedjük, felrázzuk, és mehet is a pelletre. A likvid felrázás után nincs más dolgunk, mint a pelletre ráönteni, és jól összerázzuk. Nincs más dolgunk, míg 20 percet várni vele, hogy teljesen felszívják a likvidet a pelletszemek, és utána horgászhatunk is vele. Míg a boxra várok, hogy felpuhuljon, addig bekeverem a másik pelletkeveréket is. Mint mondtam, ez egy hidegvízi keverék lesz, mivel most már hűlni fog az idő lefele, mire elérjük a nagyon hideg vizet, amikor már az édes fog működni. Most egy ilyen átmenetet, egy fűszeres ízvilágot fogok bekeverni. Ugyanúgy kell bekeverni, mint a másikat. A flakonba benne van már a likvid, ezt felengedjük vízzel, összerázzuk, és mehet is a pelletboxra rá. Jól összerázzuk, mielőtt ráöntjük a pelletre. A folyadék is változik, ugyanúgy, mint ahogy a pelletbox, olyan adalékanyagokat tartalmaz, amik a hideg vízben már fogósabbak. Nincs más dolgunk, mint jól összerázni, és megvárni, míg felpuhul ez a box is. A pelletbox tartalmát átöntöttem egy ilyen keverőedénybe, mivel sokkal kényelmesebben tudom ebbe a metódkosarat megtölteni. A pelletet még várjuk, hogy felpuhul, érdemes egy párszor átkeverni kézzel,
vagy rázással, és ha szükségesnek látjuk, akkor egy kis vizet még adni kell hozzá. Elkészültek a peletek, horgászatra alkalmasak. A hidegvízi keveréknek fele annyi idő nem kellett, hogy megpuhuljon, mint a B1-es boxnak. Jobbos bottomon fogom használni a bevált enbutrikos boxot. A hozzá ízazonos és abból is a narancsárga színű 8 mm-es waftert fogom használni, mivel ezen a vízen számomra ez az egyik legjobban bevált csali. A hidegvízi keverékhez pedig egy szintén 8-as waftert fogok használni, mivel még most használom először, nem tudom melyik méret a fogósabb, de ezért vagyunk itt, hogy leteszteljük. Feltűzöm a 8 mm-es narancsárga waftert. Először mindig egy panír rétegbe szoktam a csalit elrejteni. Általában ez be szokott válni, de ha nem lesz kapás, akkor a csalit kívülre fogom rakni. Mehet is be. Megérkezett az első hal. Lefertőtlenítem a száját, a horogütöttesebbet. Megérkezett az első hal, a vajsavas csalit húzta el. Nem nagy, de aki a kicsit nem becsüli, nagyot úgysem fog fogni. Mehet is vissza. Megérkezett a következő hal a vajsavas csalira, de a hidegvizit is, azt is felvette valami. Látszik, a halak igazán jó erőben vannak, ezért szeretek ide járni horgászni, egy ilyen kis lágy bottal egy élmény a horgászatuk. Szerencsére a másik hal kitartott addig, míg az elsőt kifárasztottam. Ő nem lesz olyan nagy, de amilyen jó idő van most, minden halnak nagyon örülök. Mind a két halat sikerült őket megszákolni, így a horogütöttesebbet fertőtlenítem. Ő volt az első, ő a vajsavas csalira érkezett. Ez a szép kis nyurga tükörpont pedig már a hidegvízi keveréket vette fel. Mehetnek vissza.
Megérkezett a következő kapás, bedobás követően 20 másodperccel el is tekerte. Nem egy nagy hal, de annál erősebb. Lefertőtlenítjük a horogütötte sebet. Ő is a vajsavas csalira csábult, de mehet is vissza. A halak kapókedve nem a legigazibb, ez az időjárásnak meg a légnyomásnak is nagy köze van hozzá. Sorba jöttek a kisebb pontyok, most szintváltottam és méretet, a hal méret is megnövekedett ezáltal. Mehet vissza. Újabb jelentkező a citromsárga 6 mm-es waftersze. Pelletkeverékből készítettünk egy másikat, egy szilvásat, amire egy fekete, sötét színű wafterszet raktunk fel, és eltekerte. Összegezném a mai napot. Az időjárás nagyon nem volt kegyes hozzám. Tegnap még rövidnadrágos idő volt, ma egész nap szakad az eső, a levegő elég szépen meghűlt.
de a víz még nem hűlt annyira meg, így ma még mindig a nyári vajsa-vas pelletbox működött jobban. Elég sok halat sikerült vele fogni, sikerült a hidegvízivel is halakat fogni, a Phase 1 és az M1 ízesítéssel is, de majd Isten igazából, hogyha 17 fok alá fog hűlni a vízhőmérséklet nekik, akkor lesz létjogosultságuk inkább. Ezzel a videóval is lehet azt tükrözni, hogy a teszthorgászat nem egy hálás feladat, ahogy sokszor azt mindenki gondolja, hogy kimenjünk és csak fogjuk a halakat, hanem ez most pont azt mutatja, hogy váltogatni kell a csalikat, a színeket, nem mindegy, hogy milyen szín, mikor, milyen méretben van fel, és az ilyen körülmények között is megoldást kell találni. Hogy összegezve nem egy rossz horgászaton vagyok túl, de az időjárás az nagyon közbejátszott, úgyhogy találkozunk legközelebb a vízparton. Sziasztok!